köszöntelek benneteket, és remélem a Mikulás nagyon szép ajándékot hozott nektek. Nekem az a legszebb ajándék, hogy ilyen sokan eljöttünk, mint minden választókerületi rendezvényünkön, mint minden ünnepségen. Én úgy gondolom, hogy ami rendezvényünk van, az mindig ilyen teltházas, és minden barátunk itt van. Tobiás Józsi nem tudott eljönni, mert majd Kunhalmi Ágnes, akit most köszönteni szeretnék, elnökségi tagunkat, ő el fogja mondani, hogy milyen politikai változások történtek, ezért Jóska elnézést kér a távolmaradásért, de Ágnes tájékoztatót fog erről tartani nektek. Köszönjük szépen, Ági, hogy te megtiszteltél minket és eljöttél. A mai esténk főszponzor a Mesterházy Attila elnök úr, aki nem tudott ma eljönni, de megígérte, hogy a tavaszi nőnapi bálunkon mint szponzor és mint fővendég ott lesz, és köszönteni fog minket, személyesen részt fog venni. Majd utólag is tapsolunk neki. Lacik Zoltán elnök helyettesünk, vagy elnök helyettes, a Lacik Zoli, igen, ő úton van Budaörsről, érkezni fog majd őt akkor, amikor idejön, üdvözölni fogjuk. Én nagyon sok szeretettel köszöntöm itt köreinkbe a Népi Platform elnökét, Fekete Zoltánt. Kaludi Zsófit, a nőtagozat alelnökét. Szulocki Évát, a nőtagozat alelnökét. Szeretnék nektek bemutatni egy fiatal hölgyet, őt úgy hívják, hogy Maráci Fruzsina. Fruzsi, állj fel, légy kedves. Én köszönetet szeretnék. Én nem tagozati tagok, és nagyon szeretném, hogy a barátaim lehettek, azért, hogy évek óta együtt dolgozunk, és én nagyon bízom benne, hogy még hosszú évekig együtt fogunk dolgozni. 2010-ben, amikor úgymond nem nyertünk. Azt, hogy a Fidesz kitalálta, hogy más típusú. Én nagyon elkeseredtem, mint amilyen nem sokan. Akkor úgy éreztem, hogy nem is akarok én ebbe a pályába dolgozni. Nem akarok már semmit csinálni. Egy kicsit úgymond depis lettem. És jött egy ember az életbe, a párba, aki egyfolytában feladatokkal látott el. Instrukciót adott. És azt mondta, hogy Júli, ezt kell megcsinálni. Júli, ez a feladat. És én csináltam a feladatomat, és haragudtam erre az emberre. És egyszer csak felvettem a ritmust, egyszer csak éreztem a lüktetést, éreztem, hogy ebben a pártban továbbra is erő van. Itt új élet kezdődik, mi újra együtt vagyunk, mint a régi sárga-sávas mozgalomban. Az a 11 év, az újra előjött bennem, és ismertek, hogy az a dinamika, az az erő, az a tenni akarás, az, hogy mi vagyunk, és mutassuk meg az erőnket, ezt Fekete Zoltánnak köszönhetem. Zoli volt az, aki nem hagyta, hogy leüljek, aki letérdeljek, azt mondta, hogy feladat van. Ez a párt újra kormányon lesz, ez a párt lesz az, aki váltó párt lesz. Igenis, Júli, dolgozzál, és nem kérdeztem meg, hogy van-e kedvem, akarok-e menni, feladat volt. És én úgy gondolom, hogy most nekünk is feladatunk van, fiúk, lányok. Nekünk az a feladatunk, hogy ebbe a helyzetbe, ami most kialakult Magyarországon, az a politikai, gazdasági helyzet, az a nyomor, az, amit egyszerűen lehetetlen helyzetbe hozták az embereket, nekünk van feladatunk újra helyrehozni, nekünk van feladatunk behozni a fiatalokat, helyzetbe hozni azokat az embereket, akik még hisznek ebbe a pártba, akik nem hisznek, elhitetni velük, hogy nem az, ami másfél éve történt Magyarországon, nem az az igazi előremenetel, nem az az út, hanem az az út, amikor az elesettekkel, az öregekkel, a betegekkel törődtünk. És nem azzal, hogy mennyi pénzt, milyen vagyonokat gyűjtsünk magunknak, hanem az, hogy egymással törődjünk. Ez a mi útunk. Ennek a pártnak, amióta én tagja vagyok, mindig ez volt az útja. Egymással törődni. Barátokként, szeretetbe együtt lenni. És nagyon szeretném, hogyha jövőre, 2014-ben, 2020-ban mi ugyanígy együtt lennénk, hoznánk magunkkal a csapatot, és én kívánok mindenkinek nagyon kellemes karácsony, és szeretném átadni Kunhalmi Áginak a mikrofont. Köszönöm a meghívást. A pilisiekkel már személyesen többször találkoztam, külön szeretném őket köszönteni.
mert náluk már többször voltam taggyűlésen, anno magánnyugdíjpénztárügyben tartottam előadást, de hogy egyébként a megye, vagy ez a választókerület, ami volt, sajnos már csak múlt időben beszélhetünk róla, meghívott a karácsonyi rendezvényére, ez számomra nagyon megható. Azért megható, mert másfél éve vagyok aktív politikus, másfél éve vagyok ennek a pártnak a elnökségi tagja, tehát az egyik vezetőségi tagja, és ha meghívnak valahova, igyekszem azt a bianco csekket kitölteni, és ez majd talán a beszédem vagy a mondandóm végén kiderül, hogy sikerült-e, amit 2010-ben ez a párt a kongresszuson nekem adott. Akkor, amikor elvesztettük a választásokat, volt egy kongresszusunk, ahol a tisztújításon ezt a jelenlegi elnökséget megválasztotta ez a párt, és akkor kerültem én be a vezetésbe. Nyilvánvalóan látható volt az, hogy nő is, fiatal is, két egyeneset is tud mondani, jó lesz az nekünk megújulásnak. Ezzel indultam én el a pályán, és másfél éve azon dolgozom, hogy bebizonyítsam, hogy lehet még ilyen nagyon nehéz helyzetben, egy nagyon sok kihívással küzdködő pártban, halmozottan hátrányos helyzetben is némi nemű teljesítménnyel, akarattal, erőfeszítéssel látszódni úgy, hogy az ember nem országgyűlési képviselő. Ezt csak a saját fiatal kollégáimnak ajánlanám, hogy igenis, ha valaki akar, akkor lehet ezt csinálni. És az IMF fogta magát és hazament. Fogták magukat és a repülőjegyüket egyszerűen előre hozták. Úgy volt, hogy még ma délután is lesznek tárgyalások, és cakkumpak fogták a csomagjukat, hazamentek. Pontosan senki nem tudja az ellenzéki oldalon, hogy mi történhetett. Én 2 órakor mentem át a parlamentbe, és akkor láttam, hogy a Fidesz frakció hömpölyögve jön ki, és fegyelmezetten, egységesen mennek át a Fehérházba a frakcióülésre, és akkor éreztem, hogy itt valami baj van. Megtudtam, hogy az IMF hazament. Sajtóhírek szerint az előző napok eseménye az, ami hazahajtotta őket, ez pedig a Magyar Nemzeti Bank megtámadása, Simor András megtámadása, össze akarják vonni a PSHF-fel, és elvenni a kinevezési jogköröket, és csorbítani az egésznek a függetlenségét, amit már a kormánytól sajnos megszoktunk. Gondoljuk csak az állami számvevőszékre, gondoljunk a médiatörvényre, gondoljuk az alkotmánybírák lecserélésére. A másik érve az IMF-nek az a magánnyugdíjpénztárak voltak. Ugyanis az a 100 000 ember, aki annó benne maradt a magánnyugdíjpénztár rendszerébe, és nem engedett annak a zsarolásnak, hogy nem kap nyugdíjjogosultságot az, aki egyébként továbbra is a magánnyugdíjpénztárba fizeti a megtakarításait, most attól a 100 000 embertől is el fogják téríteni a befizetéseit vissza az államkasszába. Tehát, ha Matolcsinak írni kell egy közgazdaságtani könyvet, ami a nem ortodox gazdaságpolitikáról szól, annak az lehet a címe, ha pénzt kell, vedd el onnan, ahol van, lopd el. Úgyhogy nagy truváj nem kell ahhoz, hogy ilyen gazdaságpolitikát, azt hiszem, itt bármelyikünk a Julitól kezdve a ketten összefognánk, külön gazdaságpolitikát csinálnánk, mint amit Matolcsi ebben az országban csinál. Tehát ez azért nagyon súlyos dolog. Nem véletlen, hogy a nemzetközi tőke, a nemzetközi pénzpiacok és bankok elfordulnak az országtól. Ha egy országban ennyire nagyon bizonytalan a jogbiztonság, ha lehet visszamenőleg adót kivetni, ha a kormány mindent kézi vezérlésre akar irányítani, akkor a tőke elmegy az országból, és az a tőke, aminek itt kellene lennie, az nem jön ide. Nem lesznek új munkahelyek, és nem lesz termelékenység. Mégis, ha nincs termelés, nincs miből kifinanszírozni az ellátórendszereinket. Tehát ezek az összefüggések, ezek nagyon kristálytiszták. Ehhez nem kell 6 egyetem, hogy ezt az emberek megértsék. És azt hiszem, értik is. Tehát azért látjuk, ugye érezzük mindannyian, hogy legyen az Dabason, Budapesten, Kiskunmajsán vagy Kazincbarcikán, a lakosok érzik, hogy valami baj van. Hogy ennek nem így kellene történnie. Tehát amikor nekünk, szocialistáknak azon kell gondolkodni, hogy milyen politikát ajánlunk mi a magyar lakosoknak, akkor abban nem merülhet ki a tevékenységünk, hogy Orbán Viktort és a tevékenységét szítjuk. Nekünk egy feladatunk van, és az egész ellenzéki oldalnak egy feladata van, az Orbánon túli világ megképzése.
Az Orbánon túli világról való gondolkodás. Gondoljunk bele, ha kormányra kerülünk, miből fogunk egyáltalán kárt menteni? Világos ugye mindenki számára. És ezt ennek a pártnak, ti vagytok a párt legfontosabb képviselői, akik napi szinten a magyar lakosok között járnak. Tudni kell, hogy a válság az itt marad. A válság van, ebbe az évtizedben recesszió lesz. Tehát ez az évtized egy forráshiányos évtized lesz. Ebben kell nekünk kárt menteni, hogy csak egy példát mondjak a saját területemről, az oktatásról. Hogyan fogunk, lesz egyáltalán forrásuk arra, hogy 16-ról 18 évre visszaállítsuk a tankötelezettséget? Ugye milyen fontos, hogy a 18 év meg legyen, hogy a szegény gyerekeket bent tartsuk az oktatás rendszerébe? Hogy ne kilöki a rendszer a bűnügy meg a megalázó segélyezési világba? Ugye ez a politikák lényege. De lesz-e arra pénzünk 14-től, hogy egyáltalán ezt a lépést megtegyük? És akkor nem beszéltünk arról, hogy hogyan fogunk továbbra is válságot kezelni, stabilizálni az árfolyamokat, a kockázatokat kiszűrni, egyáltalán a jogbiztonságot visszaállítani, ami a gazdasági biztonságot is jelenti egyben. És akkor még tovább menve, mi a mi politikánk? Mi lesz ezután? Mit ajánlunk mi a magyar lakosoknak? Ajánlunk-e összetartó Magyarországot? Ajánlunk-e kiszámítható jogbiztonságot? Igen. Ajánlunk-e a szegény gyereknek prosperáló oktatást, amivel be tud lépni a munka világába? Tehát ezek a nagyon fontos kérdések. Önmagában az Orbáni kritika nem elég. Tehát az a feladatunk, és azt kérem tőletek, bárki jöjjön Dabasra, Pilisre, Pest megyébe a vezetőségtől, mindig azt kérdezzétek meg, hogy milyen országba akar élni. Mondja meg. Ezt egyébként Gyurcsány Ferenctől tanultam, nagyon sajnálom, hogy ő úgy döntött, hogy egy másik pártba folytatja. Én legutóbb 2 napja beszéltem vele, és azt mondtam neki, maradjunk köztünk, hogy sajnálom, hogy a volt pártelnökünkkel és miniszterelnökünkkel nem kéz a kézbe fogjuk végigcsinálni azt a sikert, ami a szocialista pártra vár. De így döntött, ő maximum potenciális szövetségesünk lehet, semmi más. De soha egyetlen egy rossz szót méltatlanul megjegyezni volt miniszterelnökünkről, pártelnökünkről nem lehet, mert szocialista volt. Mert a koragyermekkori fejlesztést ő volt az, aki egyébként támogatta, és szocialista párti képviselők álltak mögötte. De mi mindannyiunknak egy felelősségünk van, ezt a pártot talpra állítani. Az, hogy ő így döntött, ez érzelmileg megterhelt személyemet is, megterhelte a pártot is, azt érzem, hogy ennek még lesznek utózöngdíjai, de kár lenne, hogyha csak önmagában a tevékenységünk abba merülne ki, hogy egy folyamatos viszonyrendszert próbálunk a volt miniszterelnök és a demokratikus koalícióhoz kialakítani. Hozzáteszem, ez neki is csapda. Akkor nem érte meg ezt az egészet csinálni, ha csak a pártól visz szavazatot. Ha ugyanazt a tortát próbáljuk újraosztani, ha nem tud új szavazót behozni, ennek az egész cirkusznak, amit csinált, semmi értelme nem volt. Megadjuk az esélyt, hogy ez nem így lesz, és ne is így legyen, de én nagyon félek attól, hogy ugyanazon a szavazóbázison akarunk osztozkodni. És zárójelét bezárva. Tehát arról ott folytatnám, hogy az Orbánon túli világot meg kell képeznünk. És itt most beszélnénk kicsit magunkról, a pártról. 1,5 éve járom az országot, ha jól számoltam, 68 helyen sikerült megfordulnom. Ebben volt 5000 fő alatti település, voltak nagy budapesti kerületek, voltak nagy megyeszékhelyek, és most itt vagyok nálatok. Mindenhol elmondom, amit tapasztaltam. Ez pedig az, hogy az elmúlt 8 évben ez a párt elvesztette az alkalmazkodó képességét. Egy kicsit hadd beszéljek magunkról, mert ahhoz, hogy a jövőt meg tudjuk komponálni, és tudjunk róla beszélni, muszáj saját magunkról beszélni egy kicsit. Ugye 4 évről 4 évre élte ez a párt az életét, mint minden párt Magyarországon. Hol kormányon voltunk, hol ellenzékben. Akkor, amikor ellenzékbe kerültünk, körülbelül 1,5-2 évig először kijöttünk a hatalmi kormányzati gőgből, aztán rájöttünk, hogy mégiscsak ellenzékbe vagyunk, akkor elkezdtünk társadalompolitikát csinálni, és a vége mindig az volt egy ellenzéki 4 évnek, jó esetben a csúcspontja, hogy megint megnyertük a választásokat.
Tehát ez egy ellenzéki folyamat. A szocialista párt került 21 évvel a rendszerváltás után az összes párt közül abban a helyzetben, abban az unikális helyzetben, hogy 8 évig kormányzott. Ez olyan pszichológiai hatás mért a pártra, amit korábban senki nem tapasztalt. Miért? Azért, mert ha kormányon van egy párt, akkor kormányzatból jön az agenda, kormányzatból jön az aktivitási és cselekvési utasítás, a párt kiürül, emlékezzetek vissza Horn Gyula régi mondására, hogy egyébként kormányból van mindenki, és a köztársaság tér meg üres. Ez egyfajta természetes folyamat, de most nem 4 évig amortizálódtak a helyi szervezetek és maga a pártnak a fizikai és szellemi teljesítőképessége, hanem 8 évig. Viszont most egy 4 éves ellenzéki ciklusban vagyunk reményeink szerint, és gyorsabban kellene visszaépülnünk, mint valaha. A párt természetszerűleg bajlódik a saját maga által legyőzendő kihívásokkal, csak most 8 évet kell behoznunk. Megragadtunk egy 2002-es szinten. Mind szervezetileg. Egy forráshiányos párt megpróbálja az irodáit, a munkatársait megtartani, ez egy része a dolognak, de ami veszélyesebb, és amit én tapasztaltam, az, hogy szellemileg is kiürül a párt. Mire gondolok? Nem politizál az MSZP tagsága. Nem politizál. Ha valami ereje van a szocialista pártnak, az az, hogy az utolsó párttal, a legutolsó kisfaluban is határozott meggyőződése, hogy kell-e integráció vagy sem, hogy milyen egészségügyi rendszerre van szükség, milyen oktatásra, milyen gazdasági és társadalmi politikára. Úgy szoktam megfogalmazni, mire egy szocialista politikus oda kerül, hogy a tévében vitázzon a Fideszessel, már olyat nem tudnak neki mondani, mert mire végigjárja a taggyűléseket, ott már minden kérdést föltettek meg, és fel van vérdezve. Ebben van a szocialista párt ereje. És én azt látom, hogy most a tagság nem politizál. Nincs vélemény. Amerre járunk, kimerül a tagság abba, hogy rosszul kommunikálunk. Ugye ismerős? Vagy kimerül abba, hogy itt öregek, fiatalok, konfliktus van egymás között. Érdektelen. Higgyétek el, érdektelen. Az az érdekes, hogy hiszünk-e még a gazdaságpolitikánkba, hiszünk-e, hogy Európába kell menni, hiszünk-e abba, hogy az oktatásnak felemelő szerepe van minden gyerek számára, hiszünk-e abba, hogy mi a kapitalizmusba is a boldogulást keressük, hiszünk-e abba, hogy a mi politikánk az, és csak a mi politikánknak van igazi értelme akkor, amikor azt mondjuk, hogy a kapitalizmusba is lehet boldogulni, és nem csak elszenvedői leszünk a körülményeknek. Hiszünk-e abba, hogy a gyerekeket együtt kell nevelni, hogy kreatívan, innovatívan, logikai készségre, szövegértésre, hibázni való készségre. Milyen vállalkozók lesznek azokból a gyerekekből, akik még megszólítani sem merik a saját pedagógusaikat? Mert mi van most például az iskolában? Csak azért hozom, mert ez az én szakterületem, az oktatás. Áll a pedagógus a gyerekek előtt, nem beszélgetünk, előre nézünk, amit fölírtam a táblára, lemásoljátok, 56. oldalról kimásoljátok. Milyen vállalkozók lesznek ezekből a gyerekekből? Ha majd egyszer hibáznak, akkor föl tudnak újra állni? A kapitalizmus arról szól, hogy mi teremtjük a munkahelyet saját magunknak. Ehhez viszont jó oktatási rendszer kell, ami ellen számtalan lépést tesz ez a kormány, hogy ez ne sikerüljön. De ezt azt hiszem mindannyian ismeritek. Én csak azt szeretném kérni tőletek, és ez a vezetésnek is egy nagy deficitje, hogy a politikát alapvetően kihagyja az életéből. Az igazi nagy kérdések, hogy mi a baloldal sztoria, csak ezen keresztül lehetséges. A szakpolitikák, a nagy társadalmi és gazdasági kérdések, a segélyezési politika, a támogatási rendszerek, ezeket nekünk újra és újra meg kell komponálnunk, mert a világ változik körülöttünk. Utolsó záró gondolatként azt szeretném elmondani, hogy nagyon sokan ma Magyarországon azt mondják, hogy ez az évtized egy elvesztegetett évtizede lesz megint Magyarországnak. Ugye hogyan fogunk kárt menteni, hogyan fogunk egyáltalán talpra állni abból a világból, amit Orbán ránk kényszerít. Én viszont azt mondom, hogy nem kell feltétlenül elvesztegetett évtizednek lenni. Ha valamit, akkor az oktatás területén például ez a 1,5 év bebizonyított, és azt számomra, és azt hiszem a pártom számára is, hogy lehet megképződött egy olyan új többség, ami nem pártpolitika mentén képződött meg,
csak belegondolunk, hogy Pokorni hogyan ment szembe, vagy Lázár János a saját oktatáspolitikájukkal, hogy kialakultak olyan csomópontok, úgynevezett nemzeti minimumok, amiben igenis meg tudnánk egyezni. És ebben a pártban lenne hajlandóság. És ugye érezzük, hogy mekkora szükség lenne arra, hogy ne egymás alól húzza ki a politikai elit 4 évről 4 évre a szőnyeget. És nekem mély meggyőződésem, hogy ebbe az országban a lakosoknak a szocialista pártra nagyobb szüksége van, mint valaha. Nagyobb. És ezt tudják. És az abban borzasztó nagy 53-54%-os bizonytalan rétegben ott van több mint 1 millió baloldali, szocialista, volt szocialista szavazó, aki azt várja, hogy a szocialista mondj 2 egyenes mondatot, és jövök rád szavazni. Ehhez hinni kell abban, hogy nekünk van a legjobb ajánlatunk a magyar lakosoknak. Ha mi nem hiszünk benne, a magyarok se fognak utánunk jönni. Nem fognak. Nekünk kell hinni és vinni az ászlót. Úgyhogy, kedves kollégák, boldog karácsonyt és leginkább bátorságot. Köszönöm.